arra a következtetésre jutottunk, hogy húzzunk innen. Elmosta az eső a tervet. Elázott tervek. 10 fokkal melegebbe akarunk megázni. Egy Svájcba írtó hidegek vagynak most. Ó, milyen hivatalosan mozog a szár, figyeld meg! És ez Európa egyik leghíresebb vízválasztó pontja. Miért jöttünk ide? Ja, megnézni ezt a vízesést. Ó, de gyönyörű. Van az ő szűcsük, meg a mi szűcsünk. Na, a mi szűcsünk egy kicsit lassú. Jó reggelt kívánok! 2025. július 24-e van. Nagyon esős éjszakán vagyunk túl, egész éjjel csorgott az eső. Meg is mutatom, hogy minden felhőben van. Van, kezd jönni fel a nap. Még lehet látni egy kis rést is az égen. Menjünk, nézzünk széjjel a mosdóba. Kicsit szedjük rendbe magunkat. Lássuk, hogy néz ki egy svájci mosdó. Vizes blokk, ahogy szokták mondani a youtuberek. Ez egy Svájcban, vagyis igaz, ez az első kempingünk, itt 2 éjszaka voltunk. Nagyon minden rendben van a mosdóba, de nincs az a nagy fényesség, mint például az olasz vagy az osztrák kempingbe. Meglátjuk majd következőkbe, ha elmegyünk még következőbe is, mert erősen törjük a fejünket, hogy el kéne menjünk vissza Olaszországba legalább, mert itt nagyon esőt mutat következő hétre. Nekünk meg durván annyi van még hátra a szabadságunkban. Na, lássuk, mi van itt be. Itt a WC részleg. Mutassuk meg ezt a kempinget is. Itt jön valaki. Rendben. Itt lehet mosni. Itt mostunk. Itt erre vannak a zuhanyzók. Van ilyen, ahol csak mosdó van. Aztán zuhanyzó.
És másik zuhányzat. Itt pedig körbe mosdok. Hajszárítom. De viszont minden a legegyszerűbben. Csuromvíz minden. Összeült a kupaktanács. Arra a következtetésre jutottunk, hogy húzzunk innen. Húzzunk délre. Inkább visszamegyünk Olaszországba. Svájcot lehet, hogy offoljuk ez alkalommal. De hogy túl sok esőt mutat, még egy hétig mind csak esős idő lesz. Igen. Közben mindenki szorgoskodik, pakol. Húzzunk el innen minél hamarabb. Elmosta az eső a tervet. Elázott tervek. Köszönjük szépen, meg lesz a reggeli. Egyelőre. Van nápoly, mindenre jó. Gyönyörű esős éjszaka után lassan kezd bujkálni a nap is a felhők közül kifelé. De döntöttünk. Svájc ide, Svájc oda. Itália. Visszamegyünk Olaszországba. Következő egy hétre az úgy néz ki, hogy az esőtől meg nem szabadulunk, végigázni fogunk, amennyi még van a vakációnkba. De legalább 10 fokkal melegebbe akarunk megázni. Egy Svájcba írtó hidegek vagynak most. Még 10 fokokat is mutat nappalra, már szombat-vasárnapra. Úgyhogy úgy döntöttünk, hogy lemegyünk a Gardató környékire első sorba. Ma előbb célba vesszük a Komói tavat. Aztán meglátjuk, hogy lesz. Minden esetre kezdünk azért még egy svájci hágóval. Legyen meg az a Maloja hágó is. Számoljanak be bennünket is, hogy áthaladunk. Régen még a lovas szekereket, a lovakat is megszámolták, hogy mennek át, hányan mennek át nyári időszakba, téli időszakba. Statisztika mindig volt. Ebből próbálnak fejleszteni, megéri vagy nem éri. Nos, sátoroknak hűlt helye, motorok felpakolva, és akkor készüljünk és induljunk tovább. Gyertek velünk a mai nap folyamán is. 10 perc múlva 9 óra van, ilyen korán még se sikerült elindulnunk. Ó, de fasz. A helikopter. A helikopter. Tehát ilyen korán még soha nem sikerült elindulnunk. Most végigmegyünk az Inn völgyén, ez a felső szakasza az Innnek. Olaszországban ezt Engadin völgynek hívják. Nem Olaszországban, szerte a világon, de Svájcnak ez a része, úgy hívják, hogy Engadin völgy. És ez egész felvezet a Maloja hágóra, igazság szerint onnan is ered az Inn. Ez a rész itt mind a Duna vízgyűjtője. Például most mentünk át az Innen. Most innen túl vagyunk, az előbb innen erről voltunk. Keressünk egy benzinkutat, ugye? Igen. Ja. Meg valami kajáldát. Meg valami pekárát. Bükkeráj, Az úgy itt írja. nincs. Megy a vonat. Aha. A Bernina Express. Van vonatjárat, jó sűrűn. Ez ilyen kommunista épület itt jobb oldalt. Irén kapcsolt be egy bal kezemen a kabátomat, felemelem. Várjál, mondom, felemelem. Megy be a levegő, mi? Igen. Pont melyen keresztül az Körforgalom 500 méter. Neked pont megy a izé. Folytassa egyenesen. Hát gyönyörű, viadukton. Úgyhogy ez a 2-3 napunk, ezekről a vonatokról szólt, ennek a környékén jártunk. A
Réti a vasútár. Körforgalom, folytassa egyenesen. Ó, miért szólott meg? Ez azt jelenti, hogy dugjan be a sokkot, igaz? Jönnek a gyalogosok, utána dugjan be a sokkot. Hullanc, hogy miért? Pukkan. Még fogjuk látni a vonatot, nem? Körforgalom 200 méter után. Lehet. Letérni a második Nem tudom, mi kitérőn. megmondani is pontosan. Itt már jártunk tegnap is. Itt van Cope. Megállunk? Álljunk meg! A reggelit kihagyni nem szabad. Ez ide a parkolóba tartottuk meg most, nem a kempingbe. Már leülni lehetetlen volt a sok vizes fűbe. Asztalunk soha nincs, mert mi úgy szeretjük, csak piknikesen. Van, ahogy van, igen. Ma itt reggeliztünk. A tegnap az elsőn tértünk le. A másodikon. Itt Szendevélőnél szép virággal ki van írva, és a szilva. Júli Erhágóra, most pedig irány a Maloja. Ezt most a GPS-nek a folytatásában mondtam bele, hogy lemondta előtte letérni a második kitérő. Nekem azt mondta, hogy a harmadik kitérő. Nem jól tud számolni. Hát volt ott, igen, 2 volt eddig. Ez a harmadik volt. Valamelyiket nem számolta. Itt el kell engedni a buszta? Kijáró? Elengedték. a- Körforgalom. Letérni a második kitérőn. Végül minek másznak fel. Ő másik jön ki a körforgalomba. Vigyázzatok! Látod, ami üresek. Látom. Kettőn kimegy. Én még mindig nagyon sokba vagyok. És ilyenkor hiába nyomom, nem megy lefelé, érted? Igen, mert csak egyenként tud, utána rá kell kicsit engedje a kuplunkat, ugye? Most már 1-esbe vagyok, mire már megyünk 40-ne. Ez pedig már itt a Silva Plánató. Körforgalom 500 méter után. Letérni Szép a az a második vízes is. kitérőn. Amúgy a Maloja hágónak ez az oldala lájtosabb, csak egy 350 métert emeledik, viszont túlfelül szinte 1500 métert fogunk kereskedni Körforgalom. Oroszország felé. Letérni a második kitérőn. Maga a település is Silva Plána. Silva Plálinka. A tónak a hossza nem olyan hosszú, csak annyi. A szélessége meg ennyi, amennyi itt látszik. Úgy hiszem, ebből könnyű kiszámolni a területét. Hagyj meg. Igen. Itt dolgoznak a fiúk. De ez Fiúk a nekem. bányába dolgoznak. Megállunk. Megállunk, igen. Vagyis ha ügyesen megyünk, csendesítünk csak. Első fontosabb olasz város Chiavenna lesz, mikor átérünk Olaszországba. Melyik lesz? Chiavenna. A fradisok nézze őt fehérbe. Tolják Igen. neki. Jönnek ahol szemből. Beálltak most már a Livasorba. Dugó, megállunk. Mehetünk. Hát útépítés van. Ó, milyen hivatalosan mozog a szár, figyeld meg! Azt a... Ha lehet Másik valami. itt. Ugyanaz. Svájci pontosság. Ez csaj.
Az férfi volt vagy nő? Igen. Tamás az mi volt? Szerintem Anyuka nő azt volt. mondta, hogy csaj, úgyhogy én maradok vele. Férfi volt ez is. Alakul a hegy ott már szembe felé. Csak a felhő még kitakar sokat. Mindjárt érkezünk a második tóhoz. Ez nagyobb, mint a Silva Planató. És íme látszik is. Azt élvezem, milyen egyenes a víztükör. Csepp hajlás nincs benne, érted? Olyan szép. Fúj a szél, kicsit fodrozik. Igen. Itt is néztem ki valami kempingeket, itt is vannak. Jó sok. Mégpedig. Úgyhogy aki erre jár és kempingezni szeretne, nyugodtan rákereshet, mert itt talál. De azt elárulom, hogy nem lesz melegebb. Hát ha mi voltunk 1700 méteren, itt már egy 50-60 métert simán jöttünk felfelé azóta. Kezd összezárni a völgy. Itt van jachtok, vitorlások. Kis kikötő rész ez itten. Van több. Igen. Szép cuccuk. Nem jachtok, vitorlások vannak. Itt jobb felől egy ki van téve. Pihenni. Úgyhogy elkezdtünk lassan emeledni is. Habár még egy darabig megyünk a tóparton. Kaptunk végre egy Grand Tour pontot, és megnézzük. És ott egy tábla, hogy tilos kempingezni. Óriási mélységig alattunk ebbe a völgybe. Grand Tour au Schweizerland. Na most, hogy kell innen fotózni? Hát, valahogy oda bele kell állni. Itt látszik valami? Igen, oda fel kell állni. Van két hely a lábnak. Állj fel oda, baba, errefelé szembe. Sem kértek. Csinálok neked egy fotót. Az mi? Nézd oda arra is. Ott is milyen táj van. Lőjünk oda is egy fotót. Beléptünk fent. És van ott leút. Szább is. Hát látszik innen az a szerpentin. Igen. Gyere fel! Lássam itt, mert nem látjuk. Jaj, ez lötyög. Milyen érdekes ez a kő itt, mintha faszén lenne. Aha. Oda menj abba a sarokba, és ott látszik a Eres. Aha. klubba.
Hú, micsoda kilátó. Igen, ott vannak a Igen, ott szerpentin. van a szerpentine. 10, mennyi? 11, 13? 13. Irén mondja 13. Ha bár benne hangod, jó. Csináljunk oda is egy fotót. De ez a Maloja, ez nem az. Még. Ez a Maloja. Ez a Maloja. Igen? Hát én most felragasztom ide. A magasság ilyen 1800 valamennyi méter. Közel 1900. Nem tartozik a 2000-es hágók közébe, de közelíti. Viszont ez a kilátás innen oda le a völgyre, ez gyönyörű. Menjünk szerpentinezzünk egyet, ma még úgyse szerpentineztünk. Ott meg fogunk tudni. Maloja hágó. Ott vannak a szerpentinek. 13 hajtűkanyar. Ez egy nyugati oldal. De már lefele. Chiavenna irányába. Nem sokára ki is fogunk menni Svájcba. De ugyanakkor most állunk egy vízválasztóhelyen, ami a hátunknál van, az a Dunába folyik, ami előttünk van. Az már nem. Az már az Adriába megy. 3 vízgyűjtőpontja találkozik itt. A Duna. A keletre az Inn folyó, ami a Dunába és a Fekete-tengerbe, nyugatra a Julia, a Rajna az Északi-tengerbe megy, és délre a Mera, amely az Adriai-tengerbe megy. És ez Európa egyik leghíresebb vízválasztó pontja. Furcsák ezek a svájciak. Itt van a Maloja hágó, például nem is jelzik egy táblával, hogy most egy hágón vagyunk. Itt most szerpentinek jönnek. Maloja nyugati rámpájának a szerpentinein vagyunk. Néha le lehet látni, szépen néz ki. Nem szűkek a kanyarok. Jól el lehet fordulni. Ez csak olyan cikcak, cikcak. Ne itt is oda lefelé tartsad, jó? Látszódjanak alattunk, húha, de jó. De cikcakkos. Tartsad visszafele is, hogy vegyen hátul is. Ne, itt lefelé, né. Ez itt kemény. Nem kemény, nem rossz, nagyon jó érzés, hanem gyönyörű. Van benne mérnöki munka is, nem csak kivitelezés. Nem csak a lapátosok dolgoztak rajta, meg kellett ezt rajzolni is. Kijöjjenek a szögek. Itt kifelé. Amúgy visszafele is látszanak a dolgok, hogy honnan jöttünk. És persze mellettünk a Nagyhegy. Kifelé dűlj a kanyarokba, jó, babám? Jó. Csináltam?
Jó lenne megállni a zajba, drónozni egyet. Igaz? Szép ez a... Kifelé dőljél. Szuper! Nem lenne ott az autó, ott állnék meg. Takarítják a partot. Mások abba a kenyarba nem lehet kiállni. De igen, ott a villanypásztorna. Ott megállunk. De nem tértünk Ponki, mint... Se. De hogy nem, szépen hátta beállítgattuk volna. Jó, és akkor ezeknek... Majd észre. észreveszik, hogy nem jövünk. Hát. Szállja csak le. Jó, na itt lesz jó kilátás, itt lehet nyomatni. Mikor, csak mindig figyelem, hogy egyenesbe álljon a motor, mikor megnyomom. Ott egy várrom, látod? Ott szemben van egy nagy gát, oda menjünk fel. Ha van út oda. Ha? Hát, szép. Szép lehet onnan a kilátás is ide a völgyre. Húha, micsoda egy gát van ottan. Hol lehetne oda felmenni? Erről nem látszik út oda. Hát valahol a hegyoldalba, oda feljárnak pedig. De fel. Na. Benni? Csenek itt. Ott van, ott van egy gát, nem menjünk fel oda? Lássuk. Ó, nem tudom, hogy hol kell. Hát álljunk meg, nézzük meg egy útvonalat. Jó. Csak valahol olyan helyen. Olyan helyen álljunk meg, persze. Gyönyörű kilátás van onnan, aztán minden irányba. Itt mi van be egy út, itt félre lehet állni. Jó, menjünk be balra. Nem? Jobbra. Ja, jobbra? Hát nem nagyon lehet felmenni. Valami felvonóval mutatja. Nem lehet, állunk, lássuk a Google Maps-be, ad valamit oda. Látom a felvonó kábelit, nézze, csak pont előttünk van a felvonó kábele. 5,7 kilométer. Felvonó kábel ott van fixen Ja, belőttünk. igen, nincs felút. Majd otthon megnézzük, mi a gátnak a neve. Motorra nem lehet felmenni, megnéztük, a Google nem visz fel, viszont van felvonó. Biztos, hogy gyönyörű kilátás lehet onnan ide le. Tehát a Maloja-Hágó után vagyunk, a Szerpentinek után körülbelül egy olyan 4-5 kilométerre. Olaszország irányába. Onnan micsoda ereje lehet a víznek, hogy
áramot termeljenek belőle. Itt is van mellettünk egy kis áramtermelő, meg egy kis víz. Ott van a felvonó a ház, látszik szépen most már, odafel a gáthoz. Csak lehet, hogy nem működik, mert lufik vannak rajta. Aha. Ami van ott. Házszete is kővel van befedve, vagy mi az? Igen. Hasított kővel. Csúly, de büty. Kővel van berakva a háztetőben? Én csak itt, de hogy álljunk el mellettet azok a ezek ott, mintha úgy Svájcban ez nagyon szokás, meg a skautoknál, éreknél ez a kőfedelű házak vannak, kőpala, hasított kő. Tényleg valami olyasmi. Nem semmi. Teljesen más építési kultúra, mint a miénk. Ó, egyre magasabb ott előttünk az a dolog. Ahogy lentebb érkezünk, annál inkább. Azért mondtam, hogy ott nagyon nagyot lehetne látni, ha oda felmehettünk volna. Szép lett van biztos. Az ma kimarad. De magas a hegy. Haha. De nem csak az az egy. Nem mindenki. Magasak lettek. Tereszkedünk. Itt most nem lenne ez a rengeteg felhő, talán még a Matterhornot is meglátnók. Látszana, igen? Igen. Ott fentebb vagy voltunk biztos. De magas a hegy. Olyan csücske van ott fenn a tetőn. Igen. Itt van a felvonónak az alsó állomása. Aha. Na, innen lehet feljutni a gáthoz. Vagyis abban a felső völgybe, ottan gondolom, hogy még tovább lehet menni jó messzire, hogyha vízgyűjtőt alakítottak ki. Amikor két kő csókolózik, ezt nézd meg. Hoppá! Vegyem vissza. Álljunk meg és levünk egy fotót. Innen is ugyanaz látszik. De gyönyörű. És bemegyünk az alagútba közben. Na itt viszont 50-nel kötelező az alagútba. Körforgalom ezt nem jelzi. De mondjuk nagyon új mégis lehet, hogy amiatt. Fél 12, még eddig az esőt elkerültük szerencsésen. Be is indítom. Beindult? Elhagytuk a hideg Svájcot. Több reménnyel érkeztünk belé, nem csalódtunk, azt nem mondanók, de nem passzolt valahogy az időjárás. Mellettünk itt egy víztároló, figyelj csak! Ott szembe előttünk hegy van, de az nem látszik a felhők miatt. Itt is vannak köves tetőépületek. Ez a palakő, ami könnyen hasad, abból csinálják az ilyet.
Ugyebár ott fenn a Majolán, ahogy voltunk, milyen szállas volt az, amin mentünk fel. Na hát abból az csak szépen szedi fel szállára. Ott van egy vízesés. Jó, és nincs kamerám. Van neked. Nekem is lesz. Nem szűkölködünk kilátásból Olaszországba se. Ahogy ereszkedünk lefele a Comolli-tó felé, egyre jobb a kilátás. És még mintha fentebb emelkedtek volna felhők is. Mert nem is fogjuk itt látni most már azt a vízesést. Viszont ez látszik szépen. Balról mellettünk egy vízesés gyönyörűen, jobb oldalt egy sokkal nagyobb, lehet azt nem látjuk meg. Ja. Eznek a hegyek vannak. Ott mondjuk a víz. Esés. Egy kis pihenő volt. Faltunk néhányat, aztán lássuk tovább ezeket a gyönyörű épületeket. Vajon hány évesek lehetnek? Pár éves. Ha micsoda egy vízesés, jobb oldalt. Bal oldalt is van, de a jobb oldali ez nagyon kemény. Ráadásul közvetlenül felettünk van. Már látszik. Még ha minden igaz, itt a ház sarkánál még egy fotót is lövök. Így. Igen, beszéltem sokat az újításokról, de nem mondtam el sok mindent. Ugyebár vannak ezek a youtuberek által reklámozott navigációk, amik kivetítik a telefont. Durván 200 euróba kerül egy olyasmi, miután megkapod azt az árcsökkentést, azt a 30%-ot, amit leszámolnak neked. Miért jöttünk ide? Ja, megnézni ezt a vízesést. Ó, de gyönyörű. És? Megyünk. Ide be, vagy mit akar mondani? Hát miért nem kapcsolod be? Ezt megnéztük, ezt a vízesést is. Folytassuk az útunkat. Szóval folytassuk az újításokkal. Most már nem csak egy, hanem több ilyen telefon kivetítő is van, amit bizonyos motorokhoz, vagy akár általánosan is hozzá lehet szerelni. Van, amiket direkt csak BMW-kre gyártanak. Na most ezeknek eredeti árak körülbelül 300 euró, az olcsóbbik változat, neveket most nem fogok mondani, meg lehet találni. Drágábbik változat az ilyen 500 eurós, ez ilyen késő, az most jött be későbben. Láttam mind a kettőről rengeteg videót. Nem mondom, hogy nem jók, mivel hogy nem ismerem őket, de végül is csak a telefonodat fogja kivetíteni. Plusz van pár funkció, amit igen hasznos lehet. Na most én is ott az AliExpressen ugyebár bámészkodtam. Válogattam, mert ott is van bőven. És ilyen 90 euróért sikerült venni egyet, ami számunkra nagyon hasznos útitárs lett. Így néz ki. Ez egy 5 szolos kijelző. De ami miatt ezt választottam, hogy tud két okosságot.
amit azok az eredetiek, azok nem tudtak. A 300 eurósok. Az első és nagyon fontos okosság, hogy van két érzékelő, ami a guminak a nyomását érzékeli. Rá van tekerve a szelep sapka helyére, és itt monitoron lehet követni a keréknyomásokat és a gumiba levő hőmérsékletet, de nem csak követni, hanem fel lehet állítani riasztást, minimum és maximum értékeket meg lehet adni. Közben nézzem a tájat is, mert van itt mit bámulni rendesen. Tehát minimum, maximum értékeket meg lehet adni, és riaszt, hogyha azon kívül esik a guminyomás. Tehát ez az egyik fontos funkció, ami miatt erre esett a választás. Persze a fő funkció, hogy ugyebár az útvonalat itt tudjad követni, ne kelljen a telefonodat kitedd a napra, az esőre. Ezek ugyebár IP67-es víz- és porálló kategóriába tartoznak, tehát IP67-esek. És nagyon jól együttműködik mind a Google-le, mind a navigátorra. Én a navigátort használom. És Körforgalom 500 méter után. Letérni a harmadik kitérőn. Például most fülemre mondta a navigáció, hogy mi a következő teendő. Tehát amikor offline térképet kell használjak, mindig a navigátort használom. Nagyon jó, ez a TomTom térképei vagynak neki. Tehát nagyon jól együttműködik a telefonnal és a sisakbeszélővel is. Az utasításokat fülre kapom. És hogy hallottam, egyéb más navigációs applikációkkal is együttműködik tökéletesen. Mindaz mellett médiát is el lehet érni belőle. Spotify, YouTube Music, stb. Ezek ugyanúgy működnek. Szerintem majd, ha kimegyünk innen a városból, folytatom, mert Körforgalom. Elég Letérni figyelni. a harmadik kitérőn. Ez mese, ahol mi járunk, ez kész mese. Még mindig itt a mesébe vagyunk valamára, de így most már kezd ritkulni a forgalom is, meg a házak, meg minden. Vége a Mese nevű településnek, de egyáltalán nincs vége a mi mesénknek. Micsoda kilátás ott előttünk. Mondom, én még nincs vége a mesének. Navigációval kapcsolatosan folytassuk. Ott maradtam el, hogy azt hiszem legalábbis, hogy a navigációs applikációkat nagyon jól letükrözi maga a kis monitor. És ugyebár elmondtam, hogy van neki. Ezt állandóan bedumál a nő. Mondja, hogy folytassam egyenesen folytatom, jó? Megint bemegyünk a sűrűibe. El fog kellni napoljuk ezt a bemutatót. Tehát még azt mondtam, hogy van ugyebár guminyomás érzékelője, ami nagyon hasznos. Folyamatosan tudom követni a gumival levő nyomást, ami nem mellékes motorozás közben, mert igaz, hogy nem vagyunk sportmotorosok, de azért a nyomás az egy fontos szempont. Gyönyörű a hely megint.
Akár jobbra, akár balra nézünk. Van is annyi biciklis, gyalogos, mindenféle turista, rengeteg. De biciklisekből az nagyon sok. Megint irányba fordultunk. Igen. Egy újabb dolog, ami van ehhez a monitorhoz, ehhez a kijelzőhöz. Itt van a bal kezemnél egy úgymond kezelő egység, 5 gomba. Most ebben az 5 gomba elég sok mindent el lehet érni. Először is persze van egy home point neki, akárhonnan mindig vissza lehet ugrani az alapállásba. Aztán lehet innen felvenni, fogadni hívásokat, lehet fotót készíteni. Mit lehet még? Az nem szoktam zongorázni éppen rajta. Ami szükséges, azt mindent el lehet érni. Tehát hívásokat elérni, különböző funkciókat megnézni, például a guminyomást. Aztán majd megmutatom a monitornak is az alapállásait, hogy mik vannak benne. Mintha előttünk lenne egy műszerfal, úgy néz ki az alapállás. Engedjük, hadd menjenek. És akkor említettem, hogy lehet fényképeket is csinálni innen a kezelőszervről. De hát akkor azt jelenti, hogy kamerája is van. Igen, van 2 darab kamera. 2 kába tudnak rögzíteni. Előre és hátra is rögzít. Egyik előre, másik hátra. A fényképeket csak előre csinál. Magába a monitorba be lehet tenni a memóriakártyát, és ott rögzíti a videókat és a fényképeket. 64 gigás kártyáig fogad. Ahogy megtelik, úgy törli a hátulsókat, úgyhogy bármi van, itt akár bizonyítás, amelyik országban ugyebár elfogadják, akár bizonyítás erejével is bír a videód, ami rajta van. Itt meg fogunk állni a vonatnak. A fotókat azonban nem törli, azokat megtartja. Az átjött pirosan sima. Ja, nem vasút, ez jelzőlámpa. Azt hittem vasút van, de úgy néz ki, hogy egy hídon megyünk át, és egyszerre csak egyik irányból fér át az autó. Mivel, hogy kevesebb, mint fele áron kaptam meg ezt a navigációt. Ezt választottam. Remélem időben is időtálló lesz. Az esőt bírja, kaptunk már esőt, igaz, a plexi alatt eléggé védett helyen van. Nagyon jó beilleszkedik oda a kis tájba. Ott egy gyönyörű vízesés, igen, szembe élünk, nézd oda. Alattunk pedig a folyó, még nem tudjuk mi a neve, de a Komóítóba folyik, oda igyekszik, azt tudjuk. És mi is oda igyekszünk. Szóval ez az egyik újításunk. Ez most már a második, amit bemutattunk. Nem tudom, ki emlékszik a tegnap előtti részünkre. 2 nappal visszább történt. Hogy bemutattam a szárítót, amin a ruhákat szárítjuk. Saját alkotás, arra kicsit büszke is vagyok. A ruhák megszáradtak rajta, úgyhogy igazolta a hasznosságát. Úgy de gyönyörű ez a völgy itten. És jó húzás volt átjönni Olaszországba, Svájcba. Semmi bajom, Svájc, a gyönyörű meg minden.
De nem jó időt fogtunk ki, az idén nem működött nekünk ez a Svájc. Ide is ugyanúgy esőt ígérnek, de legalább melegbe leszünk. Több mint 10 fokkal nagyobb hőmérsékleteket mutat errefele. Ja, igen, és akkor lezárom a második innovációt. Maga a navigáció szuperül működik, durván 90 euró. Kilicsit kellett babrálni, amíg bekötöttük, ugyebár. Na, még azt elmondanám, hát sokat lehetne beszélni róla, de még azt elmondanám, hogy ugyebár ennek akkumulátorja nincsen. Be lehet kötni direktbe az akkumulátorról, vagy be lehet kötni gyújtásra. Ha direktbe van kötve, az a probléma, hogy nincs rajta kikapcsoló gomb, csak monitor lekapcsoló gomb, de ugyanúgy maga a navigáció él. Éppen csak elalszik a monitor, de ugyanúgy fogyaszt. Úgyhogy hosszabb időn keresztül le tudja merítni a motornak az akkumulátorját. Második lehetőség, tehát ez a lehetőség elvetve így nem jó, az első. Második lehetőség, gyújtásra kötni. Én azt se tartottam jónak, hogy gyújtásra kössem, mert akárhányszor megállítjuk a motort, annyiszor mindig újonnan kell induljon. Nagyon hamar beindul, max 20 másodperc alatt össze is kapcsolódott a telefonna. Nem 7 másodperc mindazok. Van az ő szűcsük, meg a mi szűcsünk. Na, a mi szűcsünk egy kicsit lassú. Ennek kell úgy 20 másodperc, hogy összekapcsolódjon. De ezt se tartottam a legjobb megoldásnak. Akárhányszor megállítom a motort, mindig újonnan fog indulni. Navigáció is kell neki az a 20 másodperc, hogy csatlakozza. Na, majd a körforgalom után a többit, mert itt megint be fog beszélni. Csak hogy lássa a kedves néző, hogy milyen szépen mondja a dolgát. Nem. Körforgalom 500 méter után. Letérni a második kitérőn. Itt jobbra, igen. Van, akit idegesítne, hogy állandóan fülére beszél. Na, én szeretem. Mindig mondja, merre menjek. Egy harmadik megoldást választottam. Ugyanis igaz, hogy direktbe az akkumulátorra kötöttem, de a pozitív szárra beiktattam egy kapcsolót, és akkor kapcsolom le, amikor én akarom, akkor indítom el, amikor én akarom. Ha tudom, hogy hosszasan pihenünk, megállunk valahol, akkor le szoktam kapcsolni. Csak egy tankolás miatt nem kapcsolom le, vagy ilyenek. Tehát így akkor kapcsolom ki és be, amikor én akarom. Ott van valami felvonó vélünk szembeni. Be az alagútba viszem. Húha. Ott van egy alagút majdnem a hegytetőbe. Aha. És oda megy be valami felvonó. Nem, de lehet csak vezetékek, ilyen csövek, nem? Hát csövek jönnek ki. Azok lövész árkok ottan. Nem árok. Lövész, mi az? Onnan bunkerek. Jó, bunkerek vannak ott fenn a hegyben. Jó, szóval van egy kapcsoló, akarom lekapcs, akarom fölkapcs, megy a navigáció, nem megy a navigáció. Navigáció szuper, ezzel befejeztem, többet nem mondok róla semmit, nekünk megfelel. Mindenki ott vegyen, ami neki tetszik. Itt egy pontot adtunk meg a tóparton. Körülbelül még tovább megyünk ma, semmi terv nincs. Vagyis, aki látott régebbi részeket, az tudja, mi a turáinknak a szlogenje. Bemondom azért, bemondom. Kottázva, igen, kottázva. Még nem tudom, hogy hol alszunk ma éjjel. A holnap még olyan szörnyen messze van. Az országút a lábam alatt és fölöttem az ég. Ez a két dolog, amit tudok biztosan. Itt lejöttünk egy tóhoz, ez még nem a Komói tó, de ez is nagyon jól néz ki, itt két oldalt a nagy hegyekkel.
Viszont már nagyon közel vagyunk a Komói-tóhoz is. Amit betettünk pontot 13 kilométerre van, de akkor már a tóparton leszünk. Most még haladjunk előre egy kicsit.